Október a merrák elleni küzdelem hónapja. Utóbbit a nőket leggyakrabban megtámadó daganatos betegségek közé sorolja az Egészségügyi Világszervezet. A rossz indulatú daganat leggyakrabban fájdalmatlan csomóként jelentkezik. Ritkább esetben a tumor látható jeleket is mutat, ilyen lehet például a bőrpír. Dr. Yusuf Al-Farhat, a Tolna megyei Balassa János Kórház belgyógyász onkológus főorvosa azt mondja, a daganatos megbetegedéseknél a legfontosabb a megelőzés, a legalább havi rendszerességgel végzett önvizsgálat. Ha van valami panasz, akkor általában mindig kezelő orvosát keresse a páciens, itt általában a házi orvos az első lépés, de ha olyan dolog van, ami mondjuk egy emlőfájdalom, emlőpimpóváladékozás, egy behúzódott bőr, ami egyértelmű tünet a daganatra, akár az onkológiát is fölkereshetik itt Tolna megyébe, ahol mi ezeket a vizsgálatokat felgyorsítjuk, segítünk. A korai stádiumban felfedezett daganatos betegségek gyógyíthatók, azonban már számos kutatást végeznek annak érdekében, hogy a harmadik fázisban lévő betegeket is tudják kezelni, mondja a főorvos. Azoknak a pácienseknek az, hogy a következő 10 évben ne jöjjön vissza a betegség, annak a valószínűsége tudjuk csökkenteni 10% alá, és ha azt nézzük, hogy egy hasonló életkorú ember, akinek soha nem volt daganata, az, hogy 10 év alatt alakul neki egy emlőtumor, vagy a tumor az körülbelül 10% magyarul, teljes gyógyulást lehet elérni ezekkel a terápiákkal. A merrák kockázata az életkor előre haladtával emelkedik. Bár az emlődaganat több mint 80%-át 50 éves kor felett diagnosztizálják, 30 éves kortól már növekszik a kockázat. Fiatalabb korban nagyobb valószínűséggel állnak a betegség hátterében örökölt genetikai tényezők. Magyarországon évente körülbelül 5-6 ezer új merrákos beteget fedeznek fel.